Szavaztok! Ez itt a 2025-es Fantasy Best League kupa sorsolása és podcast. Már most úgy döntöttünk le, hogy kicsit csavarunk a helyzeten, plusz elmaradtunk itt a podcastokkal, szóval nem akarunk ezen a héten is így járni. Úgyhogy most kaptak egy sorsolást is, meg egy kis podcastot is. Nem tudom, hogy milyen lesz. Vannak félelmeim, de hát valamivel feldobjuk ezt a sorsolást, mert hát ezzel mindenki küzd. Úgyhogy hát nagyjából akkor szerintem ismertethetjük is a kupának a lebonyolítását. Kezdjük ezzel, de még előtte, hogy mit fogtok itt látni, vagy nem. Vagy nem, hát ez nem garantálok semmit. Nagyjából az elképzelés, hogy a sorsolás elején ott még úgysem ott vannak a legnagyobb izgalmak, tekintve, hogy nincs még sok ember a csoportokban. Ezért a legelején mi itt beszélgetni fogunk, és közben húzzuk a neveket, haladni fogunk az A csoport első játékosától a B csoport első játékosán át így folyamatosan töltjük fel a csoportokat. Minden csoportban először az első játékost, utána a másodikat, majd a harmadikat, és utána fogunk egy szünetet tartani, utána már csak a sorsolásra fogunk fókuszálni, amikor befejezzük ezeket a csoportokat. Szóval el fogunk jutni oda, hogy minden csoportban legyen 3 ember, utána kicsit váltunk, akkor már a sorsolásra fogunk teljesen fókuszálni, és azelőtt pedig egy kis beszélgetéssel próbáljuk itt feldobni a sorsolásnak a legelejét. És hát akkor mit is sorsolunk? Hát ezt a csodálatos kupát, meg hát a csoportokat, ugye itt minden csoportban, hát el is kezdjük ott, hogy 64-en jelentkeztünk, az a legideálisabb szám, aztán is nagyon szépen összehoztuk most is, talán még most kevesebbet kellett így írogatnom az embereknek, hogy kijön az a 64-es létszám, mint tavaly, úgyhogy nagyon büszke vagyok rátok, és hát minden csoportban ugye 8 csapat lesz, ez 8x8 64, és akkor ez úgy fog megtörténni a lebonyolítás, hogy ugye Game Week 23-mal kezdünk, tehát most már a hétvégén, és ennek a záró, tehát egy csoportkör lesz, ugye mindenki játszik mindenkivel, itt a 8 csapat, ugye 7 ellenfeletek van, az azt jelenti, hogy Game Week 29-ben lesz a záróköre a csoportkörnek, akkor lesz egy ilyen összegzés, és minden csoportból a legjobb 4 fog tovább jutni, és akkor ez azt jelenti, hogy a 8 csoportból ugye 4 csapat, az 32 csapat jut tovább, és akkor onnantól kezdve meg egyenes kieséses szakasz, és úgy, mint ahogy mondjuk ezt a BL-ben megszokhattuk, oda-vissza vágós rendszer lesz egészen a döntőig, míg a Game Week 38-ig, és ott pedig ugye egy meccses, hirtelen halálos döntővel dől el ez az egész. És hát még talán annyit érdemes tudni, hogy a csoportkörben, hogyha azonos ponttal végeznek a csapatok, már pedig jó pár ilyen csoport lesz, mert tavaly is sok ilyen csoport volt, ott a 7 forduló alatt összegyűjtött FPL pontszám fogja eldönteni, hogy ki jusson tovább. És hát mindent lehet használni. Nagyjából még itt ezt mondanám el szerintem. -4-ek számítanak, hogyha csipeket használtok és több pontotok lesz, akkor királyak vagytok. Igen, itt az assistant manager az már rögtön bejátszik. Itt azért azzal rendesen oda lehet vágni, hogyha valaki úgy dönt, hogy Game Week 24-ben ezt így eljátsza, akkor aki úgy dönt, hogy később akarja, az elég nehéz helyzetbe kerül szerintem minden egyes fordulóban. Igen, de később meg nagyon jól tud jönni. Ez most szerintem egy egész érdekes újítás lesz így a kupában, hogy most ez is benne van a játékban. Majd meglátjuk idén, hogy mennyire tetszik ez nekünk, vagy mennyire nem. Hogyha esetleg problémánk lesz vele, akkor a későbbiekben ezen is tudunk változtatni. Mindent is meg lehet oldani, de szerintem így első körben most még szerintem is számítson. Érdekes, mert ugye ez tényleg nagyon, ahogy eddig is beszéltünk erről a chipről, nagyon ilyen out of the box. Így emiatt így a kupában is kicsit így out of the box lesz ez az egész, úgyhogy nagyon kíváncsi leszek, hogy ebből hogy fogunk kijönni, mert így tényleg az van, hogy 3 héten keresztül. Ha valaki előbb Game Week 24-ben, ő neki 3 héten keresztül lesz egy ilyen plusz pont forrása, amit így folyamatosan valahogy le kell győzni, mert persze ott van az, hogy te Game Week 24-ben mondjuk nem tripla kapitányozol, az ellenfél tripla kapitányozik, akkor azt úgy elfogadod, hogy na most akkor így jártál, de mondjuk a 3 fordulón keresztül olyan emberrel játszol, aki előtte Game Week 24-ben az assistant managert, akkor kellemetlen helyzetbe lehet kerülni, de hát ez a kupa szépsége, úgyhogy ez ilyen. Na de hát szerintem egyébként bele is vághatunk itt a sztoriba. Igen, én akkor el is fogom kezdeni. Igen. Oda-vissza fogunk haladni, én fogom húzni az első 4 csoportot, A, B, C és D-t, Máté fogja húzni majd az azt követőket.
és mondom, úgy fogunk haladni, hogy szépen sorban töltünk fel minden csoportot egyesével, ami azt jelenti, hogy először minden csoportba belekerül az első játékos, ami ott van. Ez most az elején lehet, hogy nehéz lesz követni, nem számít. Igazából a videó az azért van most itt, hogy lássátok, hogy akkor hogyan is történik a sorsolás, de a lényegi résznél ott már konkrétan igyekszünk azon, hogy ki legyen írva a képernyőre, és akkor pontosan tudjátok, hogy néz ki a csoport, kik azok, akik már benne vannak, és akkor kik azok, akik még belekerülnek. Szóval, hogyha most az elején fura, és nem tudjátok követni, akkor ne aggódjatok. Lesz ez még jobb is, és még mielőtt akkor így belekezdünk a beszélgetésbe is, meg a sorsolásba is, meg akartam emlékezni, hogy itt FB kupa sorsolás, akkor a League Cupról szerettem volna itt megemlékezni, mert hát nemrégiben volt a harmadik League Cupnak a döntője, ami egy nem sikerült annyira szorosra. Nem, tényleg nem. És itt a kapitányválasztáson múlott minden lényegében, vagy legalábbis nagyon-nagyon sok. Mazsola játszott Götzivel, és végül Mazsola lett itt a harmadik League Cup-nak a győztese, szóval nagyon nagy pacsi és nagyon nagy gratula. Szóval nagyon szép volt, igen. És hát itt Abarni és Skauser utána a harmadik győztes itt Mazsola. Talán ez volt egyébként a legsimább döntő. Ugye az elsőben én voltam benne az Abarnival, de ott is egyébként nem tudom, 10 pár pont volt a különbség, amit azért viszonylag nagyobbnak mondanék. Szerintem Skauser is viszonylag simán győzött, és hát ez meg aztán tényleg olyan volt, hogy itt sok kérdés nem volt már a végére. Nagyon-nagyon nehéz megnyerni ezeket a kupákat, szóval itt fájdalmas tud lenni a döntőben elbukni, erről te tudnál mesélni. Götz is nagyon-nagyon jó kupát hozott, és nagyon-nagyon jól kellett teljesítsen, hogy már eljusson a döntőbe. Ez a fájdalmas rész ezeknek a kupasorozatoknak, de hát a vége az meg tényleg ez a szép benne, hogy utána mostantól Mazsola örökre League Cup győztes. Azt senki nem beszélt tőle, és hát nyilván ez egyébként megnéztem a Discord League-ben, ő volt a december Manager of the Month, tehát hogy a honlap menedzsere. Nyilván ez kell lesz. Tehát vagy nagyon nagy szerencsédnek kell lenni, vagy annyira jó ilyen, nem tudom, 6-7 fordulót tolsz le, hogy azzal egész egyszerűen kérdés nélkül megnevezd az egészet. Amúgy ezt így jó látni, mert amúgy úgy is megnyerhetsz egy kupát, hogyha borzalmas hónapod van. És lehettedetes nagy vázlid van, így van. Igen. Persze, tehát ez igen. De mondjuk például, mondjuk erre is rácáfolt tavaly Vili, de hogy alapvetően ezt a Fantasy kupát, amit itt indítunk, azért ez egy elég hosszú. Tehát itt Game Week 23-ba kezdődik, és Game Week 38-al zárul le. Ennyire jó senki nem lehet, de nyilván itt is a végén kell nagyon jónak lenni, mert ott vannak a nagyon éles meccsek. Azért a csoportkörben szerintem át lehet úgy esni, hogy azért nem feltétlen vagy jó itt ebben a 7 fordulóban, de hát Vili tavaly sikerült neki az, hogy lényegben mindent bezsebált, és én őszintén nem gondoltam volna, hogy ez sikerülni fog valakinek, hogy overallban is kérdés nélkül a legjobb lesz, és még a kupát is behúzza, mert korábban azért a kupát mindig olyanok nyerték, akik ilyen hirtelen így becsöppentek és megnyerték, de Vili végigvitte és azt is megnyerte. Igen, ebben szerintem segített ez is, hogy oda visszavágós lett az FB kupa. Tavaly volt ugyebár ez először, és nagyjából ez is volt a célunk, hogy azért egyel jobban szűrjön az egyenes kiesés időszak, igen, és ne csak azon az egy fordulón múljon. Igen. Mert igen, itt ez a Liga kupa is ez olyan, hogy hirtelen halál, tehát itt egy rossz forduló van és vége. Itt most azért beleférnek az egy rossz fordulók. Dupla rossz forduló már kevésbé. Jó, akkor én elkezdem az én részemmel, mondom az elején még ne izguljatok. Az első nevet azt még bemondjuk, és utána pedig igazából csak húzni fogunk. Hogy fogunk mellette podcastolni, azt nem tudom, de majd megpróbálom. Ki fog derülni. Viktorral kezdünk, és akkor folytatjuk. Így van. Hát én itt felírogattam egy-két ilyen Discordos kérdést, amit itt érdekelte az embereket, és hát nyilván ezekről mindenképpen érdemes beszélni. És hát itt rögtön volt egy olyan kérdés, hogy mi most a legjobb csatártrió szerinted, amivel most neki lehet vágni itt a Game Week 23-nak vagy 24-nek, amit itt akar az ember.
És ráadásul trió. Mondjuk most szerintem Hát igen, minden pozícióban egyébként úgy kell gondolkoznunk, hogy full. Igen. Ez most az idei szezonban ez nagyon egyértelműen kijött szerintem, hogy nem éri meg igazából teljesen haszontalan játékosokat tartani egyik poszton sem. Nem, tényleg nem. Szóval akkor is csatártrióba kell gondolkozni, hogyha van 3 jó, vagy van 5 jó középpályásunk, akkor még mindig ugyanúgy kéne az a 3 csatár. Az eleje az egyszerű, nyilván Isákkal kezdődik, az tök egyértelmű, és utána jön szerintem a gondolkozós rész, mert hogy már a második játékos sem egyértelmű. Én 2 fordulóval ezelőtt hoztam Woodot, és akkor ugyebár én rászavaztam, mint második legjobb csatár. Azóta mind a 2 fordulóban nekem szerzett gólt. Abszolút. Szóval most igazából az szólhatna ellene, hogy a Forestnek itt lassan azért nehezedni fog a sorsolása. Én azért szeretem nagyon Woodot, mert azért az árért, amit érte kell fizetni, azért egyszerűen nem nagyon lehet mellé lőni. Szóval itt sok szó volt arról, hogy fog megtörténni és mikor fog megtörténni itt a Forestnek, meg Woodnak a visszaesése. De azért az árért, amiért most meg lehet venni Woodot, azért egyébként én nem várok el sokat. Hát ez így van. Én Matétával próbálkoztam vele szemben, most 2 forduló alatt ott tartunk, hogy 0 ponttal a különbség a 2 ember között már. Az egyik fordulóban Wood 9 pontot hozott, Matéta 8-at, ugye itt a bónuszokban különböztek, a másikban pedig ugyanúgy hozták a 3 bónusz, csak Matéta 2 gólt lőtt, Wood pedig 1 gól és 1 gólpasszal zárt, ugye az 1 ponttal kevesebb. Tehát lényegében mind a 2 forduló alatt 21 ponttal zárt. És akkor most az az igazi kérdés, hogyha most kéne cserélnünk, akkor én vajon még most is Woodot hoznám, és te most is Matétát hoznád el? Hát ez itt a nagy kérdés. Én azt mondom, hogy valószínűleg én kitartanék Wood mellett. Hát én meg ugyanúgy Matétát hoznám. Szóval ez valószínűleg... Sokkal nem kerültünk előrébb. Tényleg nem. Én nagyon elégedett vagyok ezzel a cserével. Mondjuk valószínűleg tényleg nem lettem volna kevésbé elégedett, hogyha Matétát hozom. Wood azért még olcsóbb. Még olcsóbb, és azért az én keretemben jelenleg számít ez. Sőt, egyébként a tiédben is. Nem tudom, hogy mire tudnád elkölteni ezt az extra pénzt, de jelenleg nincs ugyebár a bankodban csak 1,1 millió. Ez így van. Már még ez nem igaz, mert még nem léptem meg azokat a cseréket, amiket elküldtem, de valószínűleg meg fogom tenni, és akkor minden napot egy marad. Ez így van. És hát igen, egyébként pont ezeken a pénzeken számít az, hogy melyik harmadik Liverpoolos hozott be. Igen. De közben, meg hát most egyébként szerintem nincs egy egyértelmű megoldás. Szerintem az FPL közösség nagy része azt mondja, hogy Cody Gakpo a harmadik legjobb Liverpoolos, de én ebben nem vagyok 100%-ig biztos. És amit a TT-s podcastban is elmondtam, szerintem nekem most van az az időpont, amikor behozom Szoboszlait, és akkor megnézem, hogy mit ad elő. És úgy, hogy nagy rizikót szerintem nem vállalok fel. Mert valójában Szoboszlait azért általában úgy hozza be az ember, hogy hát nem tudom mit vár el tőle. Nyilván valahol az, hogy a mi fiunk, és akkor szeretné, hogy duplán örüljön, de attól függetlenül most van egy olyan pont szerintem, amikor nincsen egyértelmű Liverpool választás, és mindenki fog hozni harmadik Liverpoolos. És akkor én ezért hozom Szoboszlait. De nyilván ezt megideologizálom a Matéta plusz pénzt, amit kiszedhettem volna, bár mondjuk az nem vagyok sokkal előrébb egyébként itt Gakpo kapcsán. Nem, mert annyira nem nagy a különbség. Hogyha valaki kiválasztja a számára tetsző második csatárt, akkor egyébként még visszatérve itt az eredeti kérdésedre, most harmadik csatárnak én lehet, hogy visszát mondanám. Főleg akkor, hogyha nincsen bent Bumo. Mert a Brentfordnak most nagyon jóra fordul a sorsolása. Vissza egyébként tényleg még Woodhoz és Matétához képest is olcsóbb. És akkor meg tudja úszni az ember azt, hogy akkor nem megyek rá Bumóra. Szerintem amúgy is több jó középpályás van. Igen.
és akkor a Brentfordot ilyen formán fogom le, és szerintem vissza egyébként alkalmas arra, hogy nehéz megmondani, hogy ki fog több pontot hozni, de én el tudnám fogadni azt, hogyha csak visszám lenne. Nem, és mi van, ha beduplázod a két embert? Én ezt most sokallom elsőre, mert én a budget középpályásommal, Rodgers-szel azért most pont az Aston Villának nehezebb lesz a sorsolása, őt kell majd padoztatnom, és Brentfordot hétről hétre duplán támadni, az annyira nem tetszik nekem. Értem. Ezt teljesen megadom. Szóval, hogyha más is hasonló szituációban van, és úgy van, hogy nem tud, vagy van legalábbis a leggyengébb támadója az olyan, akit padoztatnia kell majd párszor, akkor én elkerülném ezt a ráduplázást. Értem, megadom. Még mielőtt folytatnánk, most jutottunk el oda, hogy akkor minden csoportba raktunk egy-egy nevet. Mit mondasz szerinted, még ezt fejezzük be, és legyen még 4? Így van, legyen 4, akkor eljutunk a feléig, és akkor utána. Szuper. Igen. Más csatár, aki neked esetleg eszedbe jut, vagy aki így a top 3 csatárba bekerülne. Ez is a Hákpós is furcsa egyébként, mert nem tudom, te Hákpót második helyre raknád be, hogyha egyébként most így benne lenne? Ne, harmadik. Igen, úgyhogy egyébként drágább. Igen. Tehát nekem úgy lett volna, vagy úgy állna össze, hogy akkor Iszák, Mateta és Hákpó 3-as. És sok helyen olvasom ezt, hogy valahol mindenki így erre vágyik, de nyilván ezt azért nehéz összehozni most, legalábbis a jelenlegi keretekkel. Tehát itt, nem tudom, sokan João Pedroból akarnak Hákpót csinálni. És kiszállni, az nem könnyű. Nekem ugye Jimenez van, az ugyanaz az ártartomány, szóval az úgy nehéz. Ez mindenképp nehéz. Nekem nincsen Jacksonom, és Jacksonosoknak szerintem a legegyértelműbb az, hogy akkor miért is jó Hákpó, és akkor ott igazából... Ott az adja magát. Bár nem tudom, én a Jacksont mindig megvédem. Az a baj, hogy én örök Jackson védő vagyok. Mert nekem a watchlistemen rajta volt, úgyhogy én nem szenvedtem rajta. Lekerült róla, de ettől függetlenül nem tudom. Nem gyűlölöm, vagy nem. Tehát elsülhetett volna jól is. Jól is. Nekem tetszett, nekem is ott volt a watchlistemen, volt, hogy gondolkoztam rajta. Amikor akartam, akkor nem tudtam behozni, és egyébként nem teljesített jól abban a pár körben, amikor már utána később megint be tudtam volna húzni, szóval én nagyjából így maradtam le róla. A Jacksonosoknak szerintem egy teljesen jó punt a Hákpó. Igen. Én vergődni nem vergődnék érte, szóval hogyha valakinek nem illeszkedik a csapatába, akkor szerintem annyit nem ér. Szerintem ez bőven kihagyható, és lehet próbálkozni más Liverpoolosokkal. Én saját csapatomban azt néztem, hogy nekem van egy Rico Luisom, a Manchester City az meg lényegében nem rendelkezhetne rosszabb sorsolással. Most a következő 6 fordulóra. És akkor hozzak egy Liverpool védőt, igen. A Liverpool védelem egyébként nem volt jó az elmúlt időszakban, de ez egy nagyon kis rizikóval járó csere. Ha rosszul sül el, hogyha jól sül el, akkor pedig örülök, és nem kockáztatok sokat. Mert neked nagyon jó középpályád, érted? Tehát van egy Palmered, van egy Salád, van egy Embeumod, van azt hiszem Gordonod, meg van Rodgers. Igen. És ezeket végig tudod játszatni. Igen. Mert most például a Villának azt hiszem 3 könnyebb meccse jön, és akkor utána lesz megint nehezebb. És akkor a csatárod, meg ott van az Iszák, meg a Wood, és akkor még a Larsent is padoztathatod simán padon. Igen, vagy egyébként nekem több cserém is van. Én elgondolkoztam azon, hogy akár luxus csere is beférhet ott a Larsen helyett. Ne is kell, szerintem ne is folytasd tovább, inkább húzz itt, vagy itt összegezzük itt az A-csoportot. Mielőtt itt a Calvert-Lewinról nem lesz, mert nem vagyok hajlandó. Az utolsó egy meccsen 1 gólja van. Igen, az utolsó 16 meccsen pedig szintén. Ja, igen. És ezen a 16 meccsen kb. Lehetett volna 8 gólja, hogyha egy értelmezhető csatár lenne. De nincs ezzel baj. De nagyon szép volt le, ezt meg kell látnom neki. True. Jó, igen, akkor most szerintem egy kicsit ráfordulunk a sorsolásra. Kiegészítjük a csoportokat és befejezzük őket, és aztán pedig még ami fel van írva, azt átbeszéljük. Így van, átbeszéljük. De akkor most a sorsolás. Igen. Most azzal fogjuk kezdeni, hogy az A csoportban már van 4 játékos, és ki fogjuk egészíteni még 2-vel, szóval az A csoport az teljes lesz, és ugyanígy haladunk tovább az összes többivel.
Ennyi lesz az első 4 csoport. Az A csoport az pedig úgy néz ki, hogy Viktor, Donald, Ellen és Rolly. Ez a 4 játékos, aki eddig benne van. És hát akkor jön is az 5. Hát ez... aki Ádám. Az utolsó 6. játékos az pedig... Még 3 játékost húz be, de 8 csoportos vagy 8 csapatos egy csoport. Én még egy korábbi kupáknál tartok. Igen, te még a 46 vagy 48 csapatosnál, bocs. Kornél. Tényleg. 88-64, igazából én csak ebből, nekem ez a kiindulás. Jackie. Yes. Remélem örülni fog. Hát neki mindegy, szerintem látom szezonját, tehát szerintem teljesen mindegy. És akkor most jön az utolsó játékos. Igen. Ki pedig Roller. Roller, yes. Hát most még nehéz elhelyezni ezt az átcsoportot erős sorrendben. Én annyit tudok mondani, hogy egyetlen egy újonc van itt, az Ellen. Az a jó, hogy látszik, mert én egy színesbe akartam kinyomtatni, de nem színesbe nyomtatta ki a Kopiguru, és akkor innen Nem szponzorált, igen, de innen látom, hogy itt látszik a különböző érák. Van itt, ami standard, jó kék, meg van itt lila, meg van a fekete. Nagyjából így tudnám a különböző érákat itt besorolni. Mert hát nyilván felhasználjuk a korábbi cetliket, mert hát védjük a fákat. Igen, lehet, hogy ezen fog múlni. Lehet, igen. B csoport. Kubi. Hát RTTY SKKD. Szerintem ezt mindig megkérdezzük, hogy ez honnan jön, és szerintem már egyszer elmondtad el. Most ez nincs meg. Márk Dömse és Sámatkép mellé fog az internet gyermeke érkezni. Fú, hát nagy játékos. Ő áll a legjobban Magyarországon a BL Fantasy. Tényleg? Ugyanezzel a névvel? Szerintem igen. Szerintem gyanúsan. Alexünk. Itt nagy harcosok vannak megint. Szebb napot is láttak már ők fantasyban. Azért itt a rutin előjöhet egy kupában. Egy kupában bármikor, neki mindig nagy tervei vannak. Hát van most. Ott ez? Hát nem címvédő, egy korábbi győztes. Egy korábbi győztesről beszélgetünk. Bár hát messzedi vidékről, nem magyar IP címről fog játszani egy darabig, azt tudom. És Bárány Donát. Yes! Amúgy ez a B csoport, ez elég kemény. Ez tetszik. Ezt nem bánom, hogy nem vagyok ott. Nem vagy ott. Téged még nem húztunk ki, ahogy nézem. Igen. Én jöhetek akár a C-be is. A C az Jondi, Winslow, Götzi, Liga Kupa döntős, és Verók Ádám. Engem Verók Ádám ütött ki a Liga Kupából. Tényleg? Ez egy fán csoport lesz. FC Rákos borzasztó. Igen. A legnagyobb harcos ő is. Újonc. Masszív újonc, de már tudunk mindent róla. Szerintem mindent még nem. Big Micham. Hát konkrétan a legjobban álló játékosról beszélgetünk. És az durva, hogy mennyivel vezet, szóval nagyon jó szezonja van. Közül nincs. Sőt, itt ez Hoppá! Yes! Levi. Ja, ez... Amúgy én nagyon elégedett vagyok ezzel a csoporttal, főleg azért, mert ketten is voltak már közös meccsnézésen, ami nem egy rossz szám, egy 8 fős csoportban, velem együtt 3-an. 23-at. És hát az utolsó is egy ilyen menedzser lesz, én ennek drukkolok. Pumped Gabó lett az. Gabó még tartozik nekünk egy meccsnézésen. Manchester City forever. Okés. Nekem tetszik ez a csoport, nem tudom, hogy erősebben, mint a B. Szerintem a B is elég erősnek tűnik. Én lehet, hogy azt mondanám, hogy eddig ez a halálcsoport. Én is azt mondanám. De tavaly a mi csoportunk lett végül is a halálcsoport. A legtöbb pontot. Sajnálom az a halálcsoport. Igen, amit először gondolsz. Amit először halálcsoportnak gondolsz, igen. D csoport. Skauser, Oliver, Mazsola és Jimmy. Na, ez erős. Ez egy erős fő alapján, igen. Ez brutálisan erős, csak úgy mondom. Szeribe lesz az 5. Ő is frissen csatlakozott hozzánk. Mi volt most? VB? Nem, EB volt. EB volt. Az EB Fantasy stabilan tolta. Dodd.
Dodd? Hát most kicsit visszaesőbb van. Azt tudom. De hát ez ilyen, ez a fantasy. Egyszer fönt, egyszer lent. Igen. Vagy sokszor lent. Anti egyébként szerintem ő szájkarate bajnok. Különösen, hogyha Liverpool jól teljesít, akkor hát a United-et azért belerúgni. Bár most már ő se rúg bele, mert már elértünk kb. 10 év arra a pontra, hogy már nem is kellett. Az utóbbi kettőben, mert aztán tényleg az van, hogy sajnálja mindenki már. Úgyhogy ez egyébként élvezzük nézni, mint külső szemlélő. Mindegy, hagyjuk ezeket a semmiket. Igen. Hát, szerintem Lamp is bánja azt, hogy teljesít most a United. És akkor ezzel megvan a D csoport is, igen. Én magamnak húzom. Ez mondjuk, ez gyanús. Csak úgy mondom, magamnak húzok, de húztam magam mellé egy Runcit, mint egy korábbi Manager of the Year-t. Biztos. Én szerintem, hogyha van menedzser, akivel nem szeretek játszani, de mindig játszok, akkor szerintem ez a Runci. Én a zöld kerttel is stabilan mindig játszok, és szerintem nagyon rossz a mérlegem ellene. Eddig nem jó. Ezek stabil beszléges arcok egyébként, vágod? Húztam magam mellé egy Ricsit is, biztosan, hogy biztos. Jó, mi nem foglak megvádolni bundával. Most már nem? Nem. Jó, köszönöm. Ez jól esik. És húztam magam mellé egy Abarnit. Vagy egy Liverpoolos is legyen. Szerintem itt van minden ebben a csoportban. Ez tetszik. Na itt van az F csoport, Márk, Tamás, Estomi 89 és Akenji. Ez a 4-es van itt velem, vagy ez nem velem, ez már a következő csoport. Óva húzom a tavalyi szezon legjobb játékosát, Willit, aki ugye a címvédés ennek az egésznek. Willi a tavalyi szezon után igazából csak vissza lehetett. Igen. Nem Manchester City-zte végig ezt tovább. De húztam mellé egy... Pont, hogy Manchester City-zte egyébként. A tavalyit azt igen. Ja, amúgy jós. Nem, annyira nem esett vissza, mint a Manchester City. De itt egy nagy játékos húztam mellé. Itt is megint a menedzser. Bendegúz az F csoportból fog kiesni. Hát igen, ő nem egy kupa specialista, az biztos. De nem baj. Kötti. Megint csak egy újonc jön ide. És... Majdnem kiúztam egy nevet, de majdnem visszadobtam. Ez Szercák 29. Na, már csak 2 csoportunk van. Szerintem amúgy egész jól haladunk, vagy legalábbis remélem. Halas, na engem ő ütött ki a ligakupából, és hát stabil mesnézős arc. Nagyon masszív. Akik járnak mesnézésre, azok 3 ponttal indulnak egyébként. Fogadnám, hogy ez tényleg így lenne. Egy újonc, megint csak, Simon. Egyébként 14 újonc van. Tényleg? 14 olyan menedzser van, aki még nem indult korábban kupába, akinek ki kellett mutatnom a nevét mostanában. De András nem ilyen, mert ő visszatérő kupázónk. És ő nagyon jól áll egyébként. De itt megint egy újonc, ST Dávid. Ebben a csoportban egész sok újonc van a bőven. És jön a H csoport, Szabolcsa, Fitfatmannel, Dancival és Zézével. És akkor már csak 4 menedzserünk. Hát csak 4 menedzser, és remélem, hogy 4 menedzserünk is van benne. Egyszer itt van egy mélyvénás trombózis. És szerintem egy stabil H csoportos legyen, nem tudom nekem, hogy nagyon onnan van, hogy nagyon a végén húzom ki mindig. És nem került oda Kubi. A Rose 99, hát ő örök elégedetlen, azt a Discordon az jött le. Pedig hát ebben a játékban ez alap. És Point Hunter, ő nagyon top. Ő egyébként nagyon jól áll idén. És azt hiszem Scouzerrel van valami, nem tudom. Jól keverd meg. Jól keverjem meg ezt az egyet, és jó vagyok. Ügyes vagyok. Nem raktam bele megint csak pluszt. Valencia. CDF jön ide a H csoport 8. helyére, és ezzel nagyjából végeztünk is a sorsolással.
Én azon leszek, hogy mire ezt a videót látjátok, addigra legyenek meg a csoportok a Discordon. Most ezt csütörtökön este vesszük fel, és hát igyekezni fogok pénteken reggel összehozni ezeket a csoportokat. Máté, te pedig majd a videóval fogsz ügyködni. Nem tudom egyébként mi a cél? A cél, hogy kikerüljön a videó? Igen. Hát nem tudom. Én azt tudom ígérni, hogy ez péntek délután ilyen 5-6. Ezt tudom tutira megígérni. Megígértük azoknak, akik már látják. Igen. Mondjátok el, hogy sikerült-e. Remélem, hogy sikerülni fog. Azt is remélem, hogy felveszi, mert most új telefon, és mindig belefutottunk ilyen hibákba. Szerintem a korábbi kupázók emlékeznek olyanra, hogy csak félig vettük fel az egészet, és nem is tudom, hogy oldottuk meg a maradék részét. Aztán félig kidobtuk, aztán utána meg a maradékot csak úgy erről ne beszéljünk, kérdezzétek meg, aki ebben rutinos, akinek ilyen nagyon fakó a színe, ők már rutinos kupázók, szóval ebben bizonytalan vagyok, de minél hamarabb próbálom kirakni. Úgyhogy nagyjából ez a terv. Halálcsoport? Halálcsoport, így elsőre? Egyébként a tiétek az most így hirtelen így a nevek alapján mindenképp annak tűnik, de hát ugye ez mindig olyan, hogy igen, nyilván aki már régóta itt a Discordunk tagja, annak pontosan tudjuk a gondolatmenetét, meg nyilván egy nagyobb adatmennyiségből tudunk dolgozni. Így emiatt mondanám ezt, tehát talán ott vannak a legrutinosabb menedzserek, de például az én csoportomat se élem annyira. Igen, én a D-t és az E-t mondanám még, így ránézésre azt érzem, hogy örülök, hogy nem ott vagyok. Hát, ja, tényleg a D, hát igen. Például a D-ben megint csak olyan nevek vannak, akik majdnem mind már nagyon régóta ismerünk. Szóval, hogy és pontosan tudjuk, hogy mire számíthatunk tőlük, szóval így én is ezeket lőném be, de mondom, ilyenkor szokott mindig valamelyik csoport meglepetést okozni, és így nagyon kitűnni. És pont ez az izgalma egyébként, hogy kicsit van ilyen csoportok közötti rivalizálás, most konkrétan nincsen, mert voltak korábbi lebonyolítások, ahol számított az, hogy melyik csoport hány pontot gyűjtött össze. Most itt nem, de... Lehet vissza kéne vezessük egy. Van poénfaktora, hát ez többen kell jelentkezni, vagy kevesebben, tehát hogy ott az volt, hogy nem is tudom, már 14 csoport volt, és mindegyikben 4-en voltak, szóval ilyen nagyon vötöfő volt. És akkor ott nyilván számított, hogy melyik csoport harmadik jusson tovább, azt hiszem 4 juthatott tovább, és akkor nyilván ott tényleg nagyon számított, hogy melyik csoportból vagy. Itt most tényleg az van, hogy itt a csoportokat, az államfeleket kell valahogy legyűrni, és a lebonyolítást azt meg szerintem majd itt kidobjuk. Még egy dologban egyébként, amit nem említettünk, és nekem ez most jutott eszembe, itt a nagy sorsolási közben. Ugyebár a továbbjutók azok mennek az egyenes kieséses szakaszba, és az egyenes kieséses szakasznak egyébként már megvan a lebonyolítása. Ez így van. Szóval... ott nem sorsolunk újra. Nem sorsolunk újra, hanem már most a tavalyit fogjuk használni, le van írva az, hogy az A csoport első helyezettje melyik csoport hanyadik helyezettjével fog majd játszani. Szóval így lehet lényegében előre nézelődni, majd amikor már itt lement pár kör, hogy akkor mégis mi hogy fog történni. Ez két dolog miatt van. Az egyik az, hogy így az első helyezetteket megjutalmazzuk azzal, hogy ők negyedik helyezettekkel fognak játszani. Szóval van egy ilyen minimális előny. A második pedig az, hogy nekünk is valamennyivel könnyebb így, hogy akkor ezt nem kell újra sorsolni, ellenben így telibe látjátok, hogy akkor mi is fog történni és mi alapján. Plusz úgy rendeztem el ezt az előre lebonyolított sorsást lényegében, hogy a lehető legkésőbb találkozz olyan menedzserrel, aki egyébként a te csoportodból jön. Igen. Szóval lényegében ez így szerintem a lehető legjobb lebonyolítási módszer, hogyha tovább jut az A csoportból, akkor ha jól emlékszem, az elődöntő a legkorábbi alkalom, amikor találkozhatsz egy A csoportos menedzserrel. Igen, emlékszem, hogy erre akkor tök sokan ráugrottak, és voltak itt ilyen
ötletelések, agyalások, hogy most akkor ezt hogy igen, is mert kell elsőre még összerakni. talán nem is volt tökéletes, ahogy Igen. összeraktam, de a lényeg, hogy ez is megvan, szóval itt a döntőig megvan az út lényegében. Így van. És hát nagyjából akkor a sorsolás az így ennyi, és akkor hát nem tudom, hogy itt még egyébként miről lehetne, mi az, amit még itt kihagytunk. Itt Calvert-Lewin. hát Calvert-Lewin ott fejeztük be, igen. Én rá még mindig nem tudok mit mondani. Nyilván nekem Jimenez helyett is lehetne egy adott cserém. Csak az a bajom, hogy a Calvert-Lewin egy olyan arc, akire úgy költesz egy cserét, hogy utána ki is akarod rakni. Igen. Tehát ha valakinek belefér az, hogy egy fordulóra behozza Calvert-Lewin, és van enni elég cseréje, én nem gyűlölöm, de közben valójában nem tudom, hogy ér annyit. Tehát most itt persze a Strand Larsen-től se vár az ember túl sok mindent, tehát magyarul így is úgy is cserélne valamit, de például én a Jimenezzel úgy vagyok, hogy lehet, hogy többet ér. Igen, ez valószínűleg így is van. Mint a Calvert-Lewin, így hosszabb távon. Tehát még ami szerintem nagyon fontos ilyen tervezésnél, én minden cserémnél ezt kalkulálom bele, az a Game Week 29. Mert a Game Week 29-ben lesz a Liga Kupa döntő, amit még pontosan nem tudunk, de én őszintén nagyon meglepődnék, hogyha az Arsenal visszajönne a St. James's Parkba 2-0-ról, és azon is nagyon meglepődnék, hogyha 1-0-ás vezetésen meg tudná tartani a Spurs az Anfielden. Tehát nekem ez a mind a kettő olyan, hogy kb. Pont olyan esélyt látok rá, és ez mind a kettő nagyon alacsony. Úgyhogy a Spurs egyébként előnyből indul, de nem látom azt, hogy ők az Anfielden jelenlegi állapotok alapján tovább tudjanak jutni. Innentől kezdve én egy Liverpool-Newcastle döntőt vizionálok, és akkor ez alapján tervezek. Aztán itt lehet, hogy alakulnak úgy a dolgok, hogy itt beesik az egész, de mondjuk ilyen bizonyos cserékben, itt még Game Week 24-ben szerintem így lehet tervezni. Vagy hát valahogy kell tervezni, és én így fogok. Igen, nekem ehhez annyi hozzáfűzni van. Egyrészt Gordon kicsit ezt csinálja ki, hogy valószínűleg nem fog játszani ott a lyukas fordulóban, és bár most a Southampton ellen fognak játszani, és az egyik legjobb pick a hétvégére, ettől függetlenül most már lehet, hogy késő őt hozni. Abszolút. Hát figyelj, itt ha már akkor ezt behoztam ezt a témát, szerintem Gordonnál ez egyértelmű, vagy nem is egyértelmű, de itt én őt már semmiképpen nem merném ajánlani. De itt szerintem Iszáknál is. Nekem, amikor így tervezgettem, mert volt, amikor így leültem, és akkor néztem, hogy mit lehet kihozni Game Week 29-ig, és azt láttam magam előtt, hogy a Newcastle-nek lesz, most számolni nem mernék, de azt pontosan tudom, hogy lesz egy olyan fordulója, hogy Manchester City idegenben, utána jön egy Nottingham Forest otthon, utána jön egy Liverpool idegenben, jön egy West Ham idegenben, és utána jön a Blank. És majd nyilván eljön annak az ideje, de én most itt lehet, hogy azt mondom, hogy meg lehet próbálni. Nyilván most ilyen pillanatban én, amit sorsolás alapján láttam, kb. Havertz tűnik a legideálisabb választásnak, ha így meg akarom versenyeztetni sorsolás alapján. Most nem tűnik úgy az Arsenal, nem tűnik az Arsenal, hogy berakjam a Havertzet, de ez két forduló alatt változhat. És nekem azért be van odaírva, hogy ha úgy néz ki az Arsenal, akkor Havertz lehet, hogy be fogom hozni Isak helyett. Mondom, ez most nem tűnik úgy, most nem úgy adja a gép, de lehet, hogy eddig 2-ben kell az Isak úgy, hogy tényleg most még 2 könnyebb meccse van, és akkor lehet, hogy úgy alakul ez az egész. Szóval itt a Newcastle-ből lehet, hogy egy idő után kiszállunk szépen lassan, mert itt mondjuk amíg a Manchester City, az még nem tudom, hogy most ilyen pillanatban egy jó sorsásnak tűnik, lehet, hogy addigra kicsit változik a helyzetben, nem gondolom, de ott azért az a Nottingham, Liverpool az nem tűnik jónak, és akkor ott már csak egy West Ham meccs marad, és a Blank, tehát ott már azért lehet úgy matekozni Isakkal, hogy lehet, hogy nincs is rá szükség, és ez a többi Newcastle játékosra meg hatványozottan igaz. Egy fél gondolat Iszákhoz nagyon kíváncsi leszek, hogy jövőre mennyire lesz beállazva. És azért is leszek nagyon kíváncsi, mert szerintem nem lesz idén jobb szezonja, mint amilyen szezonja volt tavaly Watkinsnak. Tavaly Watkinsnak brutális szezonja volt. Jogos. És
És 9-en indult a Watkins. És majdnem Isak árkategóriájában indult, tehát $500,000 Igen. volt köztük. Szóval ez alapján pedig nem kéne, hogy 10 legyen Isak, de én is azt gondolom, hogy most őt meg kéne nyomni, és szerintem is drágulnia kéne, mert amikor bevethető, lehet, hogy például a szezont nem kezdte ennyire forrón, de egy nagyon kimagasló opció, és egyébként nincsenek prémium csatáraink. Nincsenek. Meg szerintem egy kicsit a Newcastle-t egyébként úgy fentebb árazzák, vagy nem tudom, tehát annyira úgy nem látszik feltétlen, de szerintem ezt az Aston Villát úgy nem hitték el az FPL-es arcok sem. De azért itt már a Newcastle azért egyszer már bejutott a 4-be, szerintem most is be fog jutni legalább az 5-be, és az BL indulást fog érni valószínűleg, és az már azért egy olyan pont lesz, hogy szerintem fel fogják tolni Isakárát, úgyhogy én arra számolok, hogy Dara lesz. Hát én itt nyilván egy ilyen odaszurkálás, de egyébként föl is, tehát megkérdezték Phil Fodent. Tehát muszáj volt erre valamit beszélnünk, reagálnunk, tekintve, hogy itt egy szakértő mellett. Sokat látott szakértő. Hát, sokat látott szakértő. Én Fodenből teljesen vakon vagyok. Tehát akkor is vakon vagyok, amikor mindenkinek bemond és darál, vagy akkor is vakon vagyok, amikor szar, akkor is, amikor most volt 2 jó meccs. Igen, és én nem maradtam erről a 2 jó meccsről. Én ugyebár nekem Foden lett végül az a Saka pótlék, akit hoztam. Amikor Saka lesérült, én egyébként Gordont raktam az első helyre, még amikor beszélgettünk a podcastben, és végül nem őt hoztam. Akkor nekem kettőjük nagyon közel voltak, és egy kicsit azt éreztem, hogy pont egy óriási meccseke volt a Fodennek, amikor behoztam, igen. Akkor egy nagyon-nagyon jó sorsolása volt, mert nem is tudom, kivel játszott otthon, nem a Leicesterrel. Everton és ráadásul otthon is, és azért számított nekem ez nagyon sokat, mert a Citynek nagyon-nagyon jó a mérlege, az a Dyche-féle ellen. Igen. És akkor nekem az volt az elképzelésem, hogy ezt pár meccsig meg tudom játszani, igen, a Leicester idegenben volt a második meccsen. És úgy voltam vele, hogy ezt egy rövid időtávon meg tudom játszani, viszont nem akartam nagyon sokáig ütni ezt a vasat, 3 meccsig volt Fodenem, és utána azt láttam, hogy ezen a 3 meccsen egyébként Gordon még több pontot is hozott, és egyébként jobban is tetszett nekem, és akkor húztam meg azt a cserét, amivel kikerült Foden a csapatomból, és jött Gordon, ami abból a szempontból nagyon rosszul sikerült, hogy Fodennek azóta volt 2 nagyon-nagyon jó meccse. Ez a tipik Foden. Most ami miatt nem vagyok olyan nehéz helyzetben, az az, hogy a Citynek konkrétan nem lehetne rosszabb a sorsolása. Tényleg érdemes megnézni. Fixen kiraknám. Igen, biztosan kiraknám, mert ezen a 6 meccsen ezen nincs olyan City játékos, akit lehet tartani. Most pont arra gondoltam, hogy ha valaki eddig kibírta a Haalanddal, hát most már ez ügy is elveszett, hogy akkor legalább nekem van egy Haalandom a te bárkid ellen, mert most már vége, igen. Teljesen, még ennek is vége van. Te annak estél az áldozatául, hogy igen, még Fodennek még volt 2 ilyen idegenbeni meccse, ami ugye az egyik volt a Brentford, a másik pedig most az Ipswich, azt hiszem így volt. Igen. És hát ez pont olyan 2 meccs volt, amin az ember úgy van vele, hogy még tartja, de Gordonba meg akkor kellett beleszállni. 2 fordulóval ezelőtt, ha be akart valaki szállni Gordonba, mert most meg arról beszélünk, hogy most már nem szállsz bele Gordonba, és ott most 2 olyan meccse volt, 2 hazai meccse, ugye itt a Bournemouth azért rendesen megfirkálta a Newcastle-t, de előtte azért a Wolves-szal játszottak otthon, és akkor valójában ott kellett beszállni Gordonba, ez teljesen egyértelmű. És még annyi tartozik hozzá ehhez a sztorihoz, hogy nekem Evalinson lesérült, muszáj volt csatát cserélnem, és én így tudtam hozni Woodot. Igen. Ami még mindig nem biztos, hogy jól jöttem ki vele, de hát ez azért, mert Fodennek egészen brutális 2 meccs. Hát igen, meg de ott is meg voltál lőve, mert Evan Nilsson szintjén nem tudtál hozni senkit. Tehát az a baj ezzel, hogy azt hittük, hogy egyébként lesznek ezek az 6.0 ködli csatárok, és rengetegen vannak, és még mindig rengetegen vannak,
de valójában egyik se jó. Tehát, hogy itt most amikor Raúl Jiménez meg João Pedro a két legjobb opció, azt szerintem nagyon nagy baj. Tehát, hogy az szerintem teljesen leírja ezt a kategóriát, és innentől kezdve mindenki menekül innen, vagy pedig tartja ezeket az arcokat, mert amúgy persze tarthatók, de nem sok mindent hozhatsz ki belőlük. Úgyhogy ez szerintem teljesen valid. Hát itt én nekem egy saját személyes kérdésem van egyébként, és akkor az lehet ilyen zárásként, vagy nem tudom, hogyha neked még lesz valami. Nekem a következő fordulóra el kell döntenem, hogy Semenyót játszhatom a Nottingham Forest ellen otthon, vagy pedig Jiménezt a Manchester United ellen otthon. Szóval nekem van egy ilyen dilemmám, és még nem tudtam dönteni. Most Jiménezhez állok közelebb alapvetően, a csapatok erőssége miatt, de közben meg nem vagyok benne biztos. Jiménezt kevésbé szeretem, mint Semenyót. Igen. Ez egyébként egy nehéz kérdés, szóval tényleg egy olyan... Ezzel már örülök egy hete. Amit nem lesz könnyű eldönteni, valószínűleg én Jiménezt játszhatnám kettejük közül, hogyha most kéne választanom. Ez a United, én nem is tudom, hogy egyébként a fogadóirodák milyen esélyeket adnak itt a Fulham ellen, de hogy... Hát rosszak szerintem mindenképp. Hát nem lepődnék meg, hogyha a Fulhamnek van nagyobb esélye a győzelemre. Persze, igen. Sőt. Igen, hát itt tartunk, ez rövid távon nem is változik, szóval tényleg a United-esek lényegében szabadon ott vannak, hogy tőlük, ha van, akkor egy Amadot lehet tartani, de csak azért, mert ő annyira jó, de egyébként Brunót például sokan azért hozták korábban, mert hogy őt lehet tartani akár a 29-30. fordulóig. Szerintem is. Hát az, hogy egy ponttal többet hozott két forduló alatt, mint a Gordon, hát ez olyan, hogy így így kiszállni Brunóból, ez olyan, hogy így, basszeg, örülök. Hát ez a 11-es igen, ez nagyon fú, de kellett. Meg az a 2 pont bónusz és semmire, azért ezek mind nagyon kellettek. Tehát itt ez Bruno olyan szinten kimaxolt ezt a két meccset, hogy én összeteszem a két kezemet. És de nyilván ez benne volt abból, hogy persze miért hoztad. Én most valószínűleg Jiménezt mondanám. És neked ez volt a záró kérdés, hogy nekem is van még előtte egy gondolat, ami így az Evertonhoz kapcsolódik. Most a Liverpool játékosokat ugyebár azzal reklámozzuk, hogy nem csak dupláznak, hanem előtte-utána jó meccsük van. Igen. De egyébként még a Liverpool játékosok se lennének szerintem jó opciók, hogyha csak a duplát nézzük, mert nem olyan könnyű az a dupla, és nem olyan jók a Liverpool opciók, mert a védelemmel az a baj, hogy nem hoztak mostanában kapott gól nélküli meccseket, támadósorban az a baj, hogy nem Salát hozzuk, mert Salánk már van, és igazából Salán kívül senki sem kiemelkedő, szóval hogyha nem lenne dupla, akkor el se gondolkoznánk azokon a támadókon. Az Everton játékosokra meg pont ezért extrán igaz az, hogy jól hangzik ez a dupla, de azért cserét költeni Everton játékosokra az nagyon-nagyon necces, mert igazából nem szívesen játszatja őket az ember, előtte meg utána is úgyis igazából lepadoztatnád, és akkor most mennyit ér egy dupla, amiben az egyik meccs a Liverpool? Hát igen, én amikor Mikolenkót tervezem behozni... Ez lett volna egyébként, most át is vezetem akkor erre, és akkor folytathatod, csak nekem meg az lett volna a kérdésem, hogy nekem már mesélted, hogy mit akarsz cserélni, és akkor ezt szerintem érdemes egy kicsit most így kivesézni, hogy milyen cserékbe gondolkozom. Igen, itt amit már az előbb említettem, hogy amit most cserélek, az nem csak az van, hogy Game Week 24-re tervezek, hanem Game Week 29-re is, mert az egy fontos ilyen szűk keresztmetszet, ahol 4 csapat nem fog játszani. És ott az Evertonnak, már nem tudom, hogy ki ellen játszik, talán West Ham hazai, de egy hazai viszonylag alsó tabálás csapat ellen. És ott én például, ha most behozom Mikolenkót, valószínűleg ott számolnék vele. És mert hogy nem is tudom már, hogy lenne meg a védelmem. De hogy igazából ennyi az érv, hogy tudom, hogy itt játszatnám a 24-esben, meg játszatnám fixen a 29-esben, és még talán egy fordulót. Az nálam megér egy olyat, hogy kiveszem Colville-ból a pénzt, akit egyébként gyűlölök, és szabadulnék tőle, és akkor legalább Mikolenkót hozom, mert volt egy B-verzió, az volt a B-verzió, hogy Enzo marad,
és akkor Fernandes helyett ugyanúgy Mbeumo, és akkor Jimenez helyett akkor Hakpo nyilván, és akkor Colville helyett nem Mikolenko fért volna be, hanem egy 4.0-ás védő, az pedig most jelen pillanatban a legjobb 4.0-ás védő az én Greaves. Minimális kutatásom alapján nem Greaves lett, hanem van egy új igazolása a Wolverhamptonnak, egy ilyen brutális a csávó. Nem tudom, hogy hívják, ilyen nagyon vad neve van, de eddig, ha mondjuk rámegy az ember, látja, hogy 290 perc, és ennyit tudott eddig felmutatni a csávó, de nagyon meggyőző volt. És ő 4.0-áért ő volt benne sokáig a draftomba, de rájöttem, hogy most akkor inkább elmegyek Szoboszlai fele, és akkor még Mikolenkóval egy sokkal jobb védőt tudok behozni a helyére, és Szoboszlai meg Hakpo között nem érzem azt a brutális különbséget, mint a két védőm között. Plusz egyel szórakoztatóbb Szoboszlainak drukkolni. Igen, eleve Hakpót nem szeretem, vagy nem tudom, hogy nekem egy ilyen anomália. Most azt kell mondani, hogy Szoboszlait szereted. Szoboszlait meg imádom, persze, csak mint FPL pick azért nem tudok még úgy kötődni hozzá. Tehát, de ha most a 3 forduló alatt nekem összehoz mondjuk egy 8-as átlagot, akkor én azt mondom, hogy én ezt most itt aláírnám. És 8-as átlagot? hát ez egy forduló volt, persze. Tehát, hogy akkor összehozza a 3 fordulóba a 24 pontot. Ja, hát sok szerencsét. Mi? Hát ez szerintem tök oké. Vagy 4 meccse van rá. Figyelj, ha már csak az egyiken lő egy gólt, meg egy gólpaszt, akkor már jár ilyen 15 pontnál. És akkor a maradékon még ad egy asszisztot, akkor már lehet, hogy kb. Ott vagyunk. Én nem tudom, én több pozitívan állok hozzá. Kelletlőn hamarabb fogja összehozni. Igen, a Kelletlőnben van egy fogadásom, úgyhogy én azt nagyon adnám. No, de szerintem nagyjából ennyit lettünk volna, nem? Igen. Írjátok meg, hogy tetszett ez a hibrid sorsolás adás. Podcast, igen. Lehet, hogy kicsit hosszú lett, de nem tudom. Sorsolásnak igen, podcastnak meg nem. Amúgy igen, teljesen jogos. Ja. Szóval, meg az mégiscsak kiúztunk 64 nevet. Szóval, hogy az eleve nem tud rövid lenni, ezt már múltkor is megfejtettem. Szóval igen, tényleg írjátok meg, hogy mit gondoltok róla, aztán sok sikert, és tényleg itt jövünk Discordon a csoportokkal, meg a további részletekkel. Sziasztok!